Szóval, kedves kollégák, akkor megint megpróbáljuk a lehetetlent, és bemutatom egy videóban, hogy hogyan működik ez a csodálatos Munyi generátor. Tehát ez arra való ez a program, hogy az órarendet, a teljesítési igazolást és a Munyit is nyomtatható verzióban el tud vele készíteni, lehetőleg kevesebb vacakolással, mint hogyha az Excel-lel meg a Word-el kellene csinálnod, és jóval nagyobb pontossággal. A következővel kezdjük, amikor fölmész erre a weboldalra, ami hát a tetején, nem tudom, hogy látszik minden esetre, ami elküldöm neked a weboldalnak a címét, akkor először kitöltöd a nevedet, én nekem már ugye megvan, nem kell külön beírni a munkakörödet, ezt is szépen ide beírjuk, és aztán kiválasztod a kezdő dátumát annak a dokumentumnak, amit akarsz csinálni, tehát hogyha ez most egy októberi Munyi lesz, akkor 2023. 10. hónap 1-ével kezdődő hónapot akarjuk használni, és aztán megnyomom, hogy adatbevitel kész. Innentől kezdve be vagyok jelentkezve, itt van, hogy Máté Zoltán Géza bejelentkezve, tehát most már az én nevem alatt fognak futni a dolgok. Az első dolog, amit meg kell csinálnom, az lesz, hogy az órarendet létrehozom. Az órarend az nagyjából ugyanúgy néz ki, még mindig megyei van, mindjárt vármegyeire átírjuk, de mindegy, szóval nagyjából úgy néz ki, mint a papíron, a nyomtatott verzió meg teljesen úgy fog kinézni. Mindegyik naphoz föl kell venni kötelező órákat. Nézzük, akkor a hétfői naphoz fölveszek kötelező órát. Például ide fölveszek mondjuk 2 órányi benti órát, azaz én 2 órában mondjuk nevelési tanácsadást végzek hétfőn, és miután kitöltöttem az óraszámot meg, hogy benti óra, ha nem túl óra, ezt nem kell kipipálni, akkor rányomok, hogy oké, és már is itt van 2 óra nevelési tanácsadást, nagyon jó. Következő, még ide fölviszek akkor mondjuk egy kinti órát is, szintén legyen 2 órában, hogy járok mondjuk a Csanád Palotai Dér István általános iskolába, ami vagy fogalmam sincs mennyi, 6911, fogalmam sincs. Családpalota, Kossuth utca 15, nem tudom, ezt csak rámondtuk. Tehát még ezt a 2 órát is felvettük, ez is szerepelni fog most már az órarendemben, és ráadásul, mivel itt a lilánál ki tudom választani, hogy itt munkába is járok, meg kiküldetésem is van, ezért hozzá kell még adnom egy, nem is adom hozzá, majd később úgyis szólni fog, hogy nem adtam hozzá. Na nézzük, akkor gyorsan adunk hozzá még egy benti órát, másnapra mondjuk akkor legyen 3 benti óra, ez legyen gyógytestnevelés, ahhoz is értek, és meg legyen még egy kinti óra, ez mit tudom én, kinti óra, kész, és ez is legyen 3 óra, és itt is kitöltöttem ezt, rányomom. Ennyi, ezen a napon csak munkába járok. A többi napot nem tudom, na jó, még ezt a napot azt mondja, akkor legyen még egy napunk, amikor csak 2 óránk van, de az legyen egy benti óra, és az legyen korai fejlesztés, és esetleg akkor ezt átmásolom, hogy ez nap is megyek Családpalotára, még annyira szeretek Családpalotán. Kész. Na és akkor ezekre a napokra még nem írok semmit, de miért nem? Azért, hogy megmutassam, hogy baj van ezzel az egésszel. Miután kitöltöttem úgy, ahogy akartam, rányomok, hogy órarend változásainak mentése, és itt
dobáljon föl nekem a hibaüzeneteket hétfői napon, van kiküldetés, de nincs utazással eltöltött óra. Itt hozzá kell majd adni legalább egy feladatvégzési helyek közötti utazást. Oké. Kedd szerda rendben van, csütörtökön kevesebb, mint 3 óra. Ugye a kötelező órám, mekkora hiba, pénteken ugyanez, az egész teljes hétre meg azt lehet mondani, hogy nincs meg a 32 órám, tehát 11 órányi nem kötelező órát nem választottam ki, és a heti kötelező óra számom pedig nem lehetne kevesebb, mint 21, de azért lementi a gépre a változásokat. Fontos, hogy a gépen tárolja, tehát amelyik gépen kitöltötted ezeket a dolgokat, arról a gépről fogod, és ugyanarról a böngészőről fogod tudni elérni mindazt, amit már egyszer beírtál, és nem tárol felhőbe online semmit. Jó, és akkor itt látható, hogy ez a 2 nap bepirosodott, mert itt nincsen kötelező óra, illetve a heti óraszám csak 15, és a hibalista az itt lent megjelenik, tehát itt meg lehet nézni, mi az, ami még el van rontva. Én most csak annyit csinálok, hogy egy egyéb tevékenységet fölviszek, mégpedig ezt a kifogásolt feladatvégzési helyek közötti utazást, és ezt úgy kell csinálni, hogy egyéb tevékenység, ez a narancssárga mező, kiválasztom, hogy feladatvégzési helyek közötti utazás, és odaírok egy egyest, mint 1 óra, és akkor felveszem, és akkor itt lesz 1 óra feladatvégzési helyek közötti utazás is arra a napra. De mondjuk ez nap is volt mondjuk nekem egy kiküldetésem, és akkor ide is fölveszek egy ilyet. Minden mást is fel lehet ide venni, a fejlesztési tervkészítés, tehát minden, ami a munyinak az alján a jobb oldalban jelölendő, az ide felvehető, de most még egy ilyen feladatvégzési helyek között utazást felveszek, hogy lássátok. Jó, és aztán, hogyha ez megvolt, akkor megint mentenem kell, megint meg kell néznem a hibaüzeneteket, de már egy ilyen kevesebb hibaüzenetem lesz, mert nincs a hétfői órám most már ez a hiba. Na jó, ez megvan, tehát van egy órarendem. Akkor az adatok bevitelénél tudok kivételeket is hozzátenni, mielőtt a munyit elkészítem. Látható, hogy az órarendtől eltérő napok közül már van egy kivétel felsorolva, ez az október 23-a, mint ünnepnap, ezt automatikusan hozzáadja az összes ünnepnapot, amit előre betáplálok neki a kivételekhez, de ezt is ki lehet törölni, mint az összes többit. Viszont ha új kivételt akarok hozzáadni, most például mondjuk, hogy nem tudtam Családpalotán hétfőn lenni, és akkor azt bent fogom pótolni, akkor azt mondom, hogy egy hétfői nap, ami hát fogalmam sincs, akkor mondjuk 16-a az hétfő volt, akkor 2023, így is ki tudom választani, 2016-a, tehát ez a hétfői napon én a kinti órát intézményben dolgoztam le, és kiválaszthatom, hogy hát a családpalotai órámat dolgoztam le intézményben. Na és akkor mit ad, és akkor ez itt megjelent, hogy ezt a 2 órát ezt ledolgoztam. És akkor most választok még, mondjuk legyen egy szabadságom is, valamikor szabadság a távoli típusa, és ez legyen nem 16-án, hanem tudom is én. Mondjuk rögtön az első pénteken 6-án legyen egy szabadságom, illetve a harmadik típusú kivétel az a munkanap áthelyezés, hogyha szombati munkanap volt, akkor választanom kell egy szombatot, akkor az legyen a 7-e, és akkor mondjuk hétfői órarend szerint dolgoztam. Ezt kiválasztom, és itt is hozzáadom a kivételt. Jó, na akkor most már vannak nekem kivételeim, és akkor ezekből a kivételekből, meg ezekből meg ebből az órarendből tudok teljesítési igazolásokat generálni, illetve azokat már le is generálta. És akkor ezt lehet látni, hogy a belső teljesítési, tehát a CCVPS-hez nevelési tanácsadás, gyógytestnevelés, korai fejlesztés, és így tovább ezeket adta hozzá, és akkor egy különleges van, hogy 16-án ugye a családpalotai 2 órámat is ide írjuk fel, 17-én pedig már megint megy tovább a szokásos gyógytestnevelés és stb. Na jó, a következő
amit meg lehet nézni, az meg az a családpalotára, ezt generálta le, de a 16-a jelenlétem helyett azt írja, hogy munkanap átrendezés miatt intézményi órán volt. Jó, akkor a következő dolog, az pedig már akkor nyomtatás. Tehát ezek megvoltak, akkor lehet nyomtatni. Itt lehet kiválasztani, hogy mi az, amit ki akarok nyomtatni. Tehát van a munyi és az órarend. Hogyha rányomok a nyomtatásra, akkor gyakorlatilag már küldi is a nyomtatóra. Itt lehet látni, az alapján ki van töltve a munyim, ahogy én ezt megadtam. Tehát itt ugye hétfő, kedre és szerdára adtam meg órákat, illetve szombati munkavégzést jelöltem be 7-ére, tehát akkor itt szombati munkavégzés is van megadva. És a bal oldalon is ezeket az órákat, jobb oldalon, bocsánat, a jobb oldali órákat is ide szépen beírja, a munkába járást is beírja, tehát minden gyakorlatilag kitölti a munyit, és akkor lehet nyomtatni, illetve most még itt van az órarend is. Hát itt úgy látom, hogy az a probléma előállt, hogy túl hosszú volt a családpalotai délistán általános iskola, meg minden, úgyhogy ezt majd le kell rövidíteni, de ez apróság. Na, tehát itt ezeket lehet nyomtatni, itt meg a teljesítési igazolásokat. Ha valamit nem akarok most kinyomtatni, akkor egyszerűen csak rányomok, hogy ezt ne tegye. Tehát akkor most csak a munyit választottam itt ki, és akkor rányomok, akkor csak a munyi nyomtatását fogja kezdeményezni, és az órarend nincs mögötte, illetve itt a teljesítési igazolásoknál is mondjuk azt mondjuk, hogy ezt a kinti óra kamut ezt nem akarom, csak ezeket akarom kinyomtatni, és akkor már meg is jelent a teljesítési igazolás, illetve a benti, meg a kinti teljesítési igazolás is lehet nyomtatni. Hát azt hiszem, hogy ennyi. Jó, vannak itt még hibák, ezek folyamatosan javításra kerülnek. Aki szól és hibát talál, az örök jutalomban fog részesülni a Valhallában. Nagyjából ennyit akartam elmondani, biztos van még más is, de most nem jut eszembe. Na minden jót, sziasztok!